Köszönjük. Tamás? Hát én is ott vagyok az ellenfelünknek, mert azt gondolom, hogy egy nagyon jó meccset játszottunk, és ugye a előzmények ismeretében körmentette rivalizálás miatt ez mindenképpen mind a két távon nagyon fontos volt. Nagyon jó csapata van a Körmennek, számtalanszor bizonyították a bajnokságban is. Azt gondolom, hogy viszont ma este elsősorban megszakadó sorobásainkkal mi irányítottuk a meccset, és ők voltak azok, akik kényszerültek változtatásokra, többször alacsony szerkezetekre, ami játékunkat dicséri. Mi szerkezetünk az alakították a támadásaikat, illetve a csapatokat. Ettől függetlenül én azt gondolom, hogy voltak azért nagyon-nagyon nehéz periódusaik a második negyedben és a negyedikben, épp amit említett a kolléga a negyedik negyed közepén. Viszont ott az egyik időkérés után esett le a srácoknak, hogy mi a helyzet. Történetesen, hogy az erős kisegítések ellen a mélységi betörésekkel tudunk eredményesebbek lenni, és itt ott az irányítók meg a hátvédek ott megoldották ezeket a feladatokat. És ezekből zicsereket és a kiosztásokban meg hármasokat dobtunk, és ott eldőlt a meccs. Nagyon boldog vagyok, mert azt hiszem, hogy ma este nagyon sok embernek szereztünk örömet, és minden ismerés a körmeni szurkolóké is, hiszen végig busztították a csapatokat, nagyon sportszerű volt, legalábbis eddig. Én remélem, hogy ezután is az marad a meccs, és egy igazi jó hírverése volt a kosárlabdának, különben, hogy mi nyertünk ebben. Még annyit, hogy ezt a győzelmet személyesen édesanyámnak ajánlanám, akik most ütöttek meg, és szerencsére már túl van rajta, úgyhogy remélem, hogy ezt meghallja, akkor jobban lesz. Kérdés Martin? Köszönjük. Jó, Köszönjük szépen. Köszönjük.